Sziasztok! Tóth Noémi vagyok, a Magyarországi Immunhiányos Betegekért Egyesülettől, és ma Pécs városában vagyunk, 2024. április 22-e van. Ma indult az Immunológiai Világhét, és április 29-én lesz az Immunológiai Világnapja, amelyet 2004 óta tartanak meg az Európai Immunológiai Társaságok Szövetsége kezdeményezésére. Ha az Immunológiai Világhét egy mesebeli tündér volna, akkor mit kívánna, mivel tudnánk a legtöbbet segíteni a betegeknek, vagy hogy milyen irányba menne el a fejlesztés, kutatás? Van-e ilyen egyáltalán? Nem könnyű kérdés. Egyrészt a jó tündértől időt kérnék, hogy tényleg legyen az embernek ideje ezt a sok-sok ismeretet áttekinteni, akár ami ebben a betegcsoportban már elérhető. Jó lenne egy varázspálca, hogy bár a primer immunhiányos betegek nagy részt nagyon jól edukálhatóak, nagyon jól megértik az infekciókkal való az infekciókontrollt, hogy tudnak védekezni az esetleges rizikók ellen. De van egy-két beteg, ami például dohányzik, tehát ott jó lenne egy varázspálca, hogy ezen tudjunk segíteni. Hát, ami talán ezek közül jobban megvalósítható, hogy például a háziorvosok tudnák immunoglobulin szintet mérni, akár bizonyos korlátok között, vagy feltételek mellett azt szerintem segíteni a primer immunhiányos betegek, vagy immunoglobulin hiányos betegek centrumba jutását. Szerintem ez tényleg egy megvalósítható kívánság lehet. Ha az Immunológiai Világhét egy mesebeli tündér lenne, akkor mit kíván a doktornő? Mi az, amivel tudnánk segíteni a betegeket? Vagy milyen fejlődésen kellene mennünk a Magyarországon belül az orvoslásnak? Hála Isten lehetőségünk van külföldi konferenciákra eljutni. A magyar orvosok semmivel sem rosszabbak a külföldi orvosoknál, de azért látjuk, hogy teljesen más lehetőségek vannak a diagnosztika területén is. Itt elsősorban a genetikára helyezném a hangsúlyt. A mai napon NAAK engedély szükséges ahhoz, hogy egy embernél genetikai vizsgálatot végezzünk, és ez nagyon nehézkes. Hosszú időt vesz igénybe, sok-sok harc, és azt követően még a genetikai eredmény megérkeztés időbe telik. Tehát nagyon jó lenne a diagnosztikába fejlődni, és egy kicsit a terápiában is. Összehasonlítva egy nyugati országgal, nem csak a diagnosztikában, de a terápiában is sokkal kevesebb lehetőségünk van. Nagyon sok gyógyszer elérhető lenne, de NAAK engedélyhez kötött, ami ezért megnehezíti a mindennapi gyógyítást. Az Immunológiai Világhét egy mesebeli tündér lenne, 3 kívánnék tőle. 1. Magyarországon is vezessék be a súlyos kombinált immunhiányos betegség újszülött kori szűrését. 2. A genetikai vizsgálatok minden immunhiányos beteget gondozó orvos számára korlátozás nélkül elérhetőek legyenek. 3. Az immunhiányos betegek a számukra szükséges védőoltásokat térítésmentesen megkaphassák. Már láthattátok a Facebook csatornánkon, hogy azok az orvosok, akikkel elkészítettük a mini report sorozatunkat a Magyarországi Immunológiai Központokról, kívántak az Immunológiai Világnap mesebeli tündérétől. Én csak egyetlen egy dolgot szeretnék, hogy ezek a kívánságok teljesüljenek és eljussanak oda, ahol ezekben a kérdésekben döntést hoznak. Köszönöm, hogy végighallgattál!